Azt nem aktál etem Romaneus mondta délsztitume. Ezt a számot a Joel küldi Évdre a papolyának, az Ivának a születésnapjára. Fogadja tőle sok szeretettel. Te nem aktál -e? Taj nincsen párja dévlám, az én drága jó papa. Taj az én drága jó papámnak Apa, úgy szeretlek én tégedet, tagadjon meg tagadjon meg az Isten. Hai neka ne vorba u Joel-peske pa poskele Ivaneske. Apa, te vagy a mi büszkeségünk, mert mindenkinél jobban ismersz minket.